Újfaluban voltam. Ott jött már egy másik történet. Látod? Szín? Belegy Újfalu? Azért rövidítem le neked, mert amikor Ládoskában voltam, 3 évesig, amikor már 1, 2, 3. 1 éves koronat láttam, és ezt tudtam, mert 3 évesig voltam ott a Ládoskában. Na, tovább. Anyám ott takarított. Ott, ahol én beadtak a Ezt már intézetbe. múltkor elkezdtem volna, igen? Érted? Aha. Az a baj, hogy rám úgy született, hogy ilyen... Érted? Aha. Igen, erre sem néztem. De apám meg ilyen Pannonia motorral jött még abban az időben, akkor álltam a kerítésen, akkor már nem lehet bejönnie. Érted? Mert van egy engedély, hogy mikor egy kinyitva lenni, meg mikor bezárva. Érted? Melyik éve? Volt volna szabály. Igen. Ott a Grau működött, Amerikából rendelt mamutfenyőt. Hány évesen volt? Most körülbelül az a fenyőfa, olyan 100... Mamut benyőztem, nagyon? Hát, Az igen. rendelt, ilyen kicsi volt, érted? Körülbelül 100 valány éves, hogy már volt 200 is. Az már olyan magas. Jó. Még az olyan vastag lesz komán, hogy el se érhet. Igen? Le is van izélve, ki van szúrva a tábla, hogy beintett. Van belőle számot 5 vagy 6. Vagy több. Már nem emlékszem, hogy olyan vastag, meg már van. 100 vagy 200 éves, még most. Aztán 6 pedig 1000 évig is elélnek. Az. Olyan vastag lesz. Meg 500 meg 600 évig is, ha utána nézve, hogy mennyi egy hány éves egy mamutfa. Tudom, mi volt? Nem érik át, vagy 6-on nem érik át. Még egy autó is befér. Vagy nem tudom, már sok ember nem éri át. akkor halt meg. Úgy hallottam. Az már akkor halt meg. Már olyan volt, hogy ki van szárazva már, az már meghalt. Igen? Igen, na érted? 500 vagy 600-ra mennyit mondott már? Hogy annyi éves, érted?